Hello mindenki, az Irányító 78, és itt van velem Sanyi és Dávid. Hello. Igen, és TF-ezünk. Nem lényeges, hogyha Sanyi nincs itt. De itt van, csak biztos hangosnak a játék. Nem! Miért nem veszi le? Anyád! A rohadékját! Jé, nekem is van ilyen. Na gyerünk! Ne várjunk csak. Ó, élet vagyok! Oké, akkor kezdhetjük a videót. Már rég el van kezdődve. Jaj, oké. Még szerinted Akkor rájöttem. Sanyinak hogy van 40 kilje? Hack. Sanyi egy hacker, geci. De miért afkolsz? Nem afkolok. Na, az előbb állt. Megigazítottam a gépet. Arra hadék szádat, basszad. Mi a szarért hílelitek egymást? Ne öljél már, Sanyi! Aj, Dávid! hülye. Átáruló! Nem álltam át, átdobott ez a szar. Én is átálltam, Megint. úgyhogy... Azt a rohadék. Jó, leszek szipoló. És ez az új fegyom van bent. De a Vanda átdobott? Ja, nem, jó van. Na, mész innen? Hozzal innen a pöldös pokiba. Anyádat! Ó, de mi a szarra, hogy engem érsz meg? Segítsek, Dávid? Igen! Snipoló vagyok. De nem bírom eltalálni. De büdi. De legalább kiüleltem egyet. Ó, ez az, van itt egy dispenser. Jó, az kell nekem. Hello, szia! Hello. De azok már mik? Hát amúgy. Azt! Kettőt egyszerre. Én Kett- most ide jöttem, és ezzel a hiperkardon. foglalják! Jó, nem érdekel, mert pirosak vagyunk. Akkor anyád. Pont kivéded. Jó, hát amikor te el akarsz engem találni, nyugodtan találja, én dispenser mögött vagyok, de te meg nem. Mondom, hogyha én belövök egy kritikát, akkor te meghalsz. Már rohadék. De bazdeg, hogy állt meg, hogy ott voltam a dispenser mellett? Most mi a fasz ez, hogy nem hír el a dispenser, vagy mi? Jó van. De bazd meg, mi a fasz, amiért... A kurva anyád. Ne üljél már meg, Sanyi! Haha! Hol a faszon belőlnek? Anyád! Ezek tuti hackerek, mert ez... Cracker. Na bazd meg. Így most miért jó? Egymást hílelik a hílelők. Ezek nem hackerek, csak ügyeskedek. Ja, hát de ennyien egy TS szobában, most komolyan. Ja, azt hittem, hogy ezekről beszélsz, akik itt hílelik egymást. Igen, azokról beszéltem. Ja? Hát de hárman vannak, csak egy tészszobában, nem? Na, bazd meg, nem tudom eltalálni.
Gyere! Mi a szar? Kifogyott a Nem már szerver. kifogyott a szerver. Na, burning. De jó. Hát akkor ennyi is lett volna az videó, most lesz egy vágás. Nem vágok. Ma hát a visszatér. Nem fog. De kifagyott. videóztatok? Igen, Nem. videóztunk. Sokat vagy? De állítsd le a videót, mert már Nem kifagyott. állítom le, majd ha visszajön. Jó, Ugye alig akkor hallottalak unatkozzanak a titeket. nézők. Hát a jó van. Miért most pár másodpercet nem bírnak ki? Rossz szerver. Már heten vannak fent, de nem értem, miért szerver nem lesz jó. Yeah, kaptam heavy-re fegyvert. Az jó. Na, én fel lehet jönni a szerúra. Ja, én is kaptam egy fegyvert, megtekintem az item. Jó az egyik. De oké, fent vagyok a szerverre, nem jöttök? Gyertek már, nullán vannak. Blue-ba gyertek be. Nullán vannak úgyis. Nem, most már van egy. Blue-ba? Aha. Oké, jövök. Engineernek kapott. Na, most már Milyen sokan vannak. információ küldés. Engineernek kapott egy YouTube. Hú, de sok botunk van. Folytatás. 4 bot, jó, megvan nem, egy csak Blue-ba. 3 bot van. Van Több, egy- a másik csapatban az összes bot. De Ja. nekem van ilyen egy Sleep magazin, meg Annyira egy nem magazin, érdekel mikor minket. ilyen csaldunk. Hát az már mióta meg kell. Most megnézed, milyen fegyvert kaptam? Ó, nem áll. És most már megint nem lehet mozogni, de... Most attól red vagyok. De ez nem de jó, igaz! kinyitottam azt a bókot. De lépjál te is. Kaptam egy macskás Nem fejet, tudok. meg kaptam egy cipőt. De miért? Meg tudod nyomni a izét, nem? Meg bent vagyok. Én meg átléptem. Ez nem hiszem el. Akkor átlépek. Nem tudok. Átléptem. Átléptem. De bazzaj, ne lépkedj már át. Majd én Te lépek. sem. Te Akkor lépsz. gyere Blue-ba. Nem Nem tudok. hiszem el. Maradok akkor red. Rohadék büdös ketét. Bazd meg, hol vannak már? Tudtad, hogy az a MUJB-sek, azok magyarok? Tényleg? Vel egymást hílelik, ugyanaz a nevük, és az előbb az egyikkel beszélgettem. Átléptem. Csak át fog dobni. Csigusz, tényleg az Megkérdez egyik meg magyar meg. Csigusz. Csigusz az meg tuti magyar név. Figyelj, lehet, hogy átdobja az egyik minket. De headshot! Sanyi, te bent vagy? Miben? Szép Hát jó a rincsbe. szerveren? Szerveren? Igen. Mindjárt fent. De vicces hírelik magukat. Legyen meg az orange, legyen. Nem tudok ennyi helyre figyelni. Nincs! Főleg kukkolás közben. Az... Ha megvan az Sorolta. Majd meglássátok, hogy miket raktam rá az embereknek a fejére. Nektek is amúgy van ilyen Halloween-i Godzilla az izé. Tudom, már rég megkaptuk. Én is. Kaptatok ilyen macska? Igen. Aha. Tényleg majd rá kéne rakni a izémre. Hova álltatok? Most voltam Pirosak felrakni. vagytok, akkor leszek piros. De Át fog így dobni. Leszek Nem. piros. nem fog, pont jól vagyunk. Most Egyszer. mindenki egyenlőben van, és van 3 bot. Több mint 3 bot. Rádom, megölöm Sanyit. Ó, de jó, Dávidnak 5 killje van. Hamar el lehet terülni. Ó, kriteltem. Foglaljátok már el a pontot. Azt hiszed, hogy nem tudlak lelőni. Aha. Ja, oké. Azt a egy scoutot lelőttem. És mozgott közben. Reményű. Kétszer előttem, az hogy? Figyelj, Sanyi, nekem ugyanaz a puska megvan neked. Vagyis hát az a gépfegyós izére megvan neked.
Ugyanaz, mint neked. Alert. The control point is being contested. Na jó van. A botnak 8 killje van. Ó! Egy csomó bot van nálunk. Hát amúgy ki lesz itt? Ó, a rohadék! Ez az a... Lábincáját elfogom a mediknek. Megöltem. Bot. Ez az... 7 kill. Dávid, ez az szép volt. Aimbot. Bent vannak. Aimbotnak benne is van a nevé, vagy bot. Regisztrált Steambe, úgy látom. Alert. Our last control point is being captured. Én akarom. Nem regisztrált, csak az a neve. Átváltok más karakterre arra ki. Én gépagyussal vagyok. The control point is being contested. Átváltottam a Hinigánosra. Tudja, hogy ez izé. Ja, igen. Itt van ez a... Milyen ez? A szivárvány! De egy cuki hangja van. Yeah! Dávid, nézd! Ja, ez Sanyi. Ezt nem hiszem. Ma megint elfoglalták. Foglalok. De én nem bírok, mert amikor el akarnám foglalni, akkor elfoglalják a másikat. Maradjatok már ott. Hát mi itt állunk. Ó, ez az. Yeah, van művelje Kidobott a a TF. Csak úgy kidobott. Mindegy, majd megnézem a videóban, hogy milyen volt, amikor meghaltam. Ó, faszom. Gyerünk, Sanyi, ölt! Azaz meg vagy. Jön egy kajút. Kikilleljük. Csak gyere ide nyugatra. Kipróbálom, milyen ez a... hogy hívják. Yeah! És el tudtuk foglalni. És most gyere le. Oj, szia. Hogy vagy? Meghaltál. Meg Douglas. Ez az. Nem áll. Elfogyott? Nem. Mögötted, a hülye gyerek! Segítek, Ja. Dávid! Aláztam. Dávid, nekem beragadt ez a izé. Köszi. Átmentem a másik izékre. Helyükre. Spyróval. Leszek inkább én is spy. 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 Bang. Aj! Vagytok? Igen. Hát az... Én vagyok az első a csapatunkban. De mindjárt nem. Én úgy csak a killért izélem. Ezzel a Örök. jó fegyverrel annyi sok killem van. Nekem is. 36-os szintű. Nekem nem tudom ez milyen, mindjárt megnézem. Jaj. A szivárvány 10-es szintű. Akkor jó, hogy lecseréltem rá. Ne hílelj már. Most ne híleljél. Várjatok picit. Jöjjön össze az Uber. Alert. The control point is being captured. Hírelj meg a hülye gyerek. Itt vagyok. Pály leszek. Menj már a kakiba! De miért fagy ki állandó a gépen, bazd meg? Lerakja a játékot. De pöcsbe játszok. Ó, itt vagy. Ó, headshot. Na gyerünk akkor a spyba. Oké, na lássuk, mit tudom kit átalakulni, ez jó lesz. Gyerünk szurkálni.
Rohadékok, ne híleljetek már. 18 kilóm van. Saxton Hill. Nem rohamozó, hanem... Várjál, ezt ki akarom... Nem. Ezt ki akarom próbálni. Skót ellenállás. Érdekel, hogy milyen. Ettől sebződök. Itt van Sanyi. Igen, ettől sebződök. Jó, ott vagy. Hello, ez ki? Ja, azt hittem, hogy valaki olyan. Anyád, picsádat már. Hát de hát ő krittel valahogy. Mindegy. Robbansd már fel! Ja, rá kell látni, hogy fel tudjam robbantani, oké. Milyen headit adtam. Ez az megint headi. Jó, az a... Nem lett headi. A faszom. Nem találtam én mindig semmit. Oké, megöltem magam. Na, tapadó bombázzunk. Ániocsának a gépezete. Wolf, neked még megvan a tapadó bomba? Aha. De bazd meg anyád! Ez scoutozt hozzá kell lebelni. Arra izére már használom inkább. Ez a képítő. Na, Aha, jó. Ja, Azért. tényleg kaptam egy újat. Ilyen ilyen... Ja, ez arra való. Mertem. Na már pont akkor elixir. Bazd meg ezeket a sniperkodjon. na Pyro-ra veszek valamit. Itt vagyok. Vagyis hát csak kipróbálom is van, megveszem. Hogy veszed meg? Befagytam. Én nem. Ez nem igaz. Rüljék már le. Látom. A vége. Jó, akkor én most akarok. Nincs eszed. De mi a picsája nem találok semmit ma? Pedig rég kéne. De lelőhetnék már végre ezt a szart. De csönd van. De mi a faszomért kell pont a izé közepébe építeni? Ez még minek jön ide át? Ez repült. Már megint itt van, ez hülye gyerek. Jó, erre pizd. Tök jó most ez így játék. Alert. Our control point is De mi a faszomért nem találok semmit rohadékok? Na, itt vagyok. Az Egy is kis ott lelkesítő kempel. kaja. Azt hiszi, hogy ott kempel, és alert. The control point is nem lövöm le. De cseszed? Azaz? Oké.
Csak bot lehet ilyen hülye, hogy nem tér ki, amikor én rá screenelek. Fejlesztem most fent, tudjátok, a középponton tudod, a nagy narancssárga háznál ott bevittem Centrigannal. Hát akkor vigyázz, már jön fel egy Medik is jön. Oda jönnek, mint az... Nem tudom, hogy... De olyan gyorsan jönnek oda fel. Talán már gyors kasztal vannak? Te még mindig fent vagy? Oké. Okay. Jó, mert én snipolkodni akarnék. Ja, szóval én nem találom el. Na jó, akkor... Csinálják teleportot. De várjunk, ez Volt. egy hacker hülye gyerek. Volt. Akkor le kéne mennem. Na, mi a szarért? Nem tudom eltalálni. Nem menj le, Sanyi, hagyjad. Nem kell teleport, minek az. Ó, rohadék. Nem tud feljönni. Mi volt? Ja, már rég itt vagyok. El nem mozdulj innen, el nem mozdulj. Kritikál. Azt nem tudom kritikálozni. Nézd csak! Én tudom irányítani ezzel a tével. Á, tudom, én is szeretnék egy olyat. Akkor te irányítsd azzal az izével. Hú, de. Szétlőtte őket a hátad mögött. Kit? Nem vettem észre senkit a hátam mögött, na mindegy. The control point is being contested. Jó, hogy ott ez a Centrigán. Wolf, Adi, tudnád védeni, még én csinálok ide teleportot? Nem. Hogy maradj itt és ne csinálj. De hogy minek Kéne teleport? valahogy... Maximilian, valahogy védjétek már. Én megyek, csinálok De nem menj el! Hallod, ne menj el! Nem érdemes elmenni. Nyugi! De hát mire visszaérsz, én nem fogom védeni. Meg ő se gondolom, hogy csak sniperkodik. Elveszítjük a helyet miattad. Te azt a hülye Gyorsan teleportot felfutok. akarom megépíteni. De egyáltalán minek a teleport? Jönnek felfele! Én nem tudok segíteni. Meg egy gépegyűs is jön, inkább itt hagyom. Jó. A gépegyűs tuti fel fog jönni. Most félek, hogy itt felmegyek. Gyorsabban te teleport. Nem tudom kiszedni. Azt kilőrem. Ó, Mindenki az én diszpenzeremnél. ó, te biztos, hogy ez vagy. 72, jó. 3-as lett a teleportom. Oks. Éppen beépítettem ide. Ez még ez a Centrigan még hátra is fordul. Az jó. Hol van? Hát ezt én nem tudom megölni. Valaki leállította. Aha. Figyeljetek, én is vagyok. Valaki felrobbantotta a teleportomat. Volt, mikor állítod le a izét? Mikor állítsam? Nem tudom, mert én már kezdek éhes lenni. Jó, hát Nem bír akkor... kapcsolatba lépni a másikkal. Jó, hát akkor leállítsam? Akkor leállítom. Igen, egy 10 perc. Felrobbantom a 4-et. Nem, akkor leállítom, már úgyis vége lenne a videónak. Na mindegy, hát akkor köszönöm a Oké, figyelmet. felosztok, Császtok. Elosztok. Sajnálom, nem köszönöm. Nem Na, úgy látszik nem. Akkor mindegy, császtok.